Sziasztok! Ez egy talpcsikizős videó lesz. Mivel én nem vagyok csikis a talpamon, ezért én fogom a Vikit megcsikizni a talpám, és engem bárhol megcsikizhet. Az a szabály, hogy 2 percen keresztül csikizni kell az embernek a lábát, és aki nem bírja ki, az még 1 percet ráhúzunk neki. Jó, oké. És próbáltunk csinálni slime-ot, de nem sikerült, mert mindenhonnan megnéztük, és ugye részt raktunk bele véletlenül, és ilyen lett. És azt szeretnénk megkérdezni, hogy megüzenitek-e kommentbe, hogy hogyan kell csinálni, mert akkor én ezt megveszem a boltba, és akkor tudunk csinálni, és lesz egy slime-os videó, és mivel rendelek egyet, az lesz a második rész, hogy megmutatom, hogy milyen. És még ugye megmutatom, hogy milyen telefontokjaim vannak, meg milyen tokot is rendeltem, ha érdekel titeket. Azt is írjátok meg kommentbe, hogy érdekel-e. Igen. És iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, csak ennyi a lényeg. És nem ossátok a lájkokat és a kommenteket és a nagyon örülnénk neki, nagyon szépen köszönjük. Igaz, a másik videónkra nem kaptunk lájkokat. Egy kicsikét szomorúak voltunk, de tudjuk, hogy nem vagyunk olyan jók, de csak mondtuk, hogy lájkoljatok azért, de mindegy. Akkor szerintem kezdjünk is bele. Ugye hogy az én lábam lesz az áldozat, és az a cink, hogy egy nagyon, hogyha engem megcsikiznek, akkor nagyon szoktam röhögni, és szerintem ezt nem fogom kibírni, de megpróbálom. Szóval igen, Próbáld meg. megpróbálom. Akkor rakd fel a lábadat az asztalra, és kezdjük. Indítás! Szerintem ki fogod bírni ezt a 2 percet, ez nem olyan sok, ezt még én is kibírom majd. Végül is tudod, hogy mi a gyenge pontom, de... Megnézem, hogy hánynál tart az időzítő. Már 1 perc, 14 másodperc. Felrakom ide a lábát. Szerintem ki fogja bírni. Igazából kibír mindent. Csak a csigizés nagyon nem. Ó, már nincsen sok hátra, Viki. 51 másodperc. Majd sípolni fog. Ne húzd el a lábad, ne húzd el! Mindjárt már csak 20 másodperc van hátra. Valamennyi annyi. 20. 19, 18, 17, 16, 15, 14, még 1 percet ráhúzunk. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oké, még 1 percet ráhúzunk. Szerintem inkább most a másik lábadat rak fel, mert ez már kipurcant. Hát, ha a másik üzésebb lesz, csikisebb. 1, 0, 0. Ó, kotos lett a kezem. Mi? Így is jó lesz. Rakd az asztalra! Nyugi, már nincsen sok hátra. Tudom, hogy nem énekelek szépen, de
Előbb pedig az a szeppen énekelek. Ugye, Viki? Ja, és hogyha szeretnétek, lesz egy ilyen éneklős videó. Mint egy énekes videó. Vagy az, hogy bírt ki nevetés nélkül. Milyen vicceket olvasunk egymásnak. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oké, na Viki, 3 percet bír ki. Főleg úgy, hogy én nagyon csikis vagyok. Nem. Igen, és ilyenkor vizet szoktál a szádba tenni. Igen. Mert akkor nem röhögem el magam. Annyira. Annyira, mert akkor ugye, hogyha elröhögem magam, akkor kiköpöm a vizet természetesen. De most oda, hogy nem. Szokásom. Na, akkor... Most én neked vicceket fogok mesélni. Vicceket mondok neked, és hogyha elröhögöd magad, akkor plusz neked is ráhúzunk még egy percet. Ja, de nincs wifi-m. Na, azért csikizni fogsz. Wow, majdnem felestem. Várjál. Itt a drága lágatos hintaágyam. Nekem pedig ott a házunk. Ott a drága pici házunk. Pici? Nagy. Ott. Ja. Igaz, hogy emeletes, de nem baj. Várjál, nekem vannak ám vicces képeim. Én azokon nem fogok nevetni. Azokat fogom fel. Mit nevetel? Ne neveteljél már. Azt hiszem, hogy beleesett a bogára. Várjál, meg kell keresni. És nem töltik be az oldalamat. Mindegy. Aha, nem iszotta meg az én vizemet? Dehogy nem. Álmodba. Add vissza a szívószálamat! Meg add vissza a Ez a pohár. szívószál. Meg vissza a vizemet. Bum, én nyertem! Őt, Joci, őtnek Jóska. Jóska. Nem vagyok izmos. Na, akkor indíts el az időzítőt. Időzítő. Milyen koszos. Kezdek félni. Nagyon csikis vagyok. Te vagy aztán a világon a legcsikisebb ember. Jaja. Több... Nem 20 perc. 20 percet percre nem bírok ki. állítottam be. Így 2 perc. Mehet. Adod a lábodot te is. De nekem nem csikis a lábam. A fülem. Valakinek csikis a füle. Na, hagyd békén a fülemet, nem szerető, hogy piszkálják. A arcomat ne. Na, csikiz. Csiki, csiki, csiki. Csiki, csiki, csiki. Csiki, csiki. Megvan az érzékeny pontja. Csiki, csiki, csiki. Csiki, csiki, csiki. Jobb akarni amúgy, nem? Megvan! A kurva, ja. Lehetett egy magát. Röhögött. Rámegyünk 1 percet. De ne! Röhögtél, most is röhögtél, azt már 2 perc. De, Viki. Mehet. Kérek egy kis vizet. Szembe fogja köpni a kamerát. Tudom, hol csik. Várjál, még mennyi idő van hátra? Elmúlt a csikizős érzéke.
kész. Ennyi volt. Ja, tényleg még egy perc rámegy. Ha röhögöd magad, plusz egy perc. Idd le. Jó van, tudok ám beszélni. Az aztán lekapta a lábát. Csak ide rárakom a lábamat. Nyugi. Na. Mozog a füle! Tudsz, nyertem, tudsz, nyertem. Hadd békén a fülemet, mert meghallgattalak a füleddel. Meg, ha akarjátok, akkor lesz egy olyan videó, amiben máshoz elmegyünk egy utcára, és ott fogunk csinálni egy olyan videót, ugye természetesen. Vlog. Hogy egy vlogot megcsinálunk, ha úgy van, akkor egy napi vlogot, amin ugye 2 vagy 3 leszünk. Ugye, igen. Leöntötte a lábamat. Vízzel. Csuklok, emberek. Hé, ugye törölőtene egy pok. Na mindegy, ennek a videónak vége, gyerek, köszönöm el. Sziasztok! További szép napot, komizzatok, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Sziasztok!